Csak egy tánc volt, mit tőled kértem én. Azután ment minden könnyedén. Együtt mentünk haza az úton, és a többit nem tudom. Aztán jött egy bácsi, rálépett, és összedőlt a vár. Utólag másopánkodni kell. Fejérem az orgonánál, jaj, de szépen játszotta a Liszt rapszódiát. Kislány, kit úgy szerettem, aki soha nem feledtem, anyja voltam még. Most kéne összeveszni, erőnket összeszedni, s kimondanunk azt, hogy még veled. Minden jót, Mónika, majd írok, csak integes még. Minden jót, Mónika, ez a két így is, de szép. A sok csillag oly közel volt hozzá, meg a víz, meg a part, meg a csó. Hol ér ilyen? De mondd, hogy nem. Újra táncba hívlak én. Érzem, amit érzem, látom, amit látsz, mégis másképp mondom, mint amit te vársz. Gondolhatok bármi, előbb mondod ki, megbotlok egy kőbe, s te fogsz elesni. Ezért együtt leszünk, míg végtelen az ég. Együtt, míg a nap utoljára kiég. Hazatér, a háborúnak vége ne tűz, valóját sajnos elérte, mihez kezdesz, gyűrött kép csak a múlt. Akkor csak ballag a katona, csak a szívemen át, csak a szívemen át, csak a szívemen át.